Na, sziasztok, én Tibi atya vagyok, és itt van velem. Senki? Az jó nézni. Mennyire nevekre megyünk? Igen. Ugye itt Laca? Igen, laszavok. Én meg a Tibi Goton atya. hangú Akos Kobra. Igen. De baszom azt az egérfaszt. Ja, hoppá. Hogy itt vagy. Te 9 éves. Hol vagy te 9? Jaj, hallod. Na, mi volt ez? Rárántott megint. Például Nope rakom le bombát, jó? Mert már az úgy nem jó. Na, szerintem se jó. Én nyílt lövöldekkel. Inkább el is dobom. Várja, G-vel kell. Ja, de hadd eldobom a izét. Baszom az eget. Na, végre. Végre sikerült eldobnom a bombát. Hogy basod a zsegeret? Szegény egérke. Ekike. Hogy? Kegyke. Most már 50 főpösővel veszek. Főpővel. Ott vagy! Ne! Nem vettelek észre! Tényleg csak renc vagy. Levillog, ne. Jaj, mi volt ez a lag? De! Baszom az anyádat. Na. Mit vegyünk? Bocsánat. Vegyünk bullakot most. Így. Most kinyírlak. Az biztos, mert én most szarfele jöttem. Amerre akar jönni. Hallom ám, hogy itt, mi a fasz? Valahol campus, tudom. Campus. Ringott te? Ott. VP-vel vagy, tuti. Vazd meg, szép volt. Hát ez szopás. Külön. Round 8. Pick up your weapons and Tetszik ez a fight. fegyver. Nekem se. Na vazd meg, megint szart vettem. Na hát. Láttad, mivel jöttem? Ja, izéval. Round 9. Én Steam Pop 9. Tibi atya. De mi a rákom ez a lag? Azt a rohadt élet. Most már nekem is van ilyenem. Round 10. Mindig hogy örülök egy fegyvernek. Ájaj! Kevin, véles ájaj, gyere! Tényleg most már csak Kevin kéne jöjjön. Hát meg a Kela. Ja, meg a Sanydan. Sanydan, ja. Ja, 9-ek. Mi a f***? Hí, 9 vagyok. Jaj, bazd meg, azt hittem. Round 11. Megkeppeltem arra a lúzsra. Igen. Igen. Jó, 9 campel. Mondjuk én is 9 vagyok, szóval ne 9-kedjünk már itt, kérem szépen. Két Ákos kobra jól van. Ezt szí. Hátba jössz, mint a lovak, mi? Tudom. Te vagy a hát. Én a kéz vagyok. Jó. Akkor én meg leszek a lába. Várjál, például eldob meg. Fab 9. Mire vagy te? Lugans, nevazd meg. Hallottad? Noob vagy. Kilenc. Round 12. Bazd meg. Azért most már veszek bele töltényt. Hát nem mi a rák? Én nem tudok venni. Milyen tézseknek nem lehet venni? Na hát ez szopás. Ez nagy szopás, halott téknek nem lehet venni. Hát, VP-t. Hogy? Nem tudom, nem tudok venni VP-t.
Úgy lesz így. Várja. Micsoda videó jó lesz ez. Ja, ez megvan, jó, hallod, csak nem vettem észre, megvan a VP, csak nem vettem észre, hogy megvettem már. Meg vagy te kis Ja, hát 9. ez VH Round volt. 13. Hekkes zsidány. De meg kellek, no, udarok meg épp már, vagy hát csak új van, csak érted meg kell. Következő körben magozott viszont. Tényleg, nem tudom, hogy én tudok-e venni magozót. Tudsz. Csak Tud neked már? nem az a magozó, ami nekem nem hogy néz ki. Ajjaj! Ez mi volt? Ott van. Fuck you. Úristen. Nyam, nyam. Úristen. Úristen. 15 gyere, késeljünk, PLS, kés, jó? Azt ne fe. Na, PLS, Laca kedvére, 9. Miért nincsen VP-d? De van. Na, léci. No pe. Ó. Kabe. De ez muszáj volt. Nekem is 16 HP-m volt. Na, magozom. Á, én most VP-zek őket. Bazeg, nincs. Hát de hogyha már így megmaradt, érted? Egy. Nem érdekel, hogy ki a jó. Yeah. Most meghalsz, Tibi atyavok. Azt... Lelelele. Nem pelme. Tessék? Nem pelek. Én si. Látlak. Baszd meg! Round 15. Akkor most veszek magazot. De mi ez? Várjál. Melyik is az? Yes. Én most egy nagyon raki fegyverrel megyek. Ja, hogy talán neked most magozód van is most azzal 9-kedsz. Autós shotgun. Nem jött be, majdnem. Round 16. Az anyja. A VP. Valami más lesz. Ez talán 9-kedni jó lesz ebben. De már meg. Na. Neked melyik kézbe rakja a fegyvert? Nekem balba van most. Nekem jobban. Nem átrakni amúgy jobbra. Nem tudom miért. Nem engedi. Hallod a trap-me? Hoppá. Jó van, akkor nincsen. De szólt a zene. Én most 9-kedek. Kicsit. Akkor bén vagy. Ha! Leteszed a A bombát. VP 4v4, ami meg 1v1-ben nyomja. Ja. Hát mondjuk ez elég nagy parasság. Ja. Ja, te bombát elfelejtettem eldobni. Hogy. Látod, hogyha eldobom a bombát, nem mi? Jó. Tessék? Látod, hogyha eldobom a bombát? Igen. Jó van. Kírja, hogy Laca, dropper, de bomb. Nem Laca, mert Tibi atya. Kocincsunk a egészségemre. Nagyon kempelek ám. Én si. Bárki csorog és ott fogok mindjárt fapolni. Miért te tudod, hogy hol vagyok? Nem. Mindjárt beállok egy sarokba és itt fapolok így. Ah. Hol bén? Igen. Én is bén vagyok. Hát te 9 vagy. Hát ezt nem mondom meg. Vagy meg. De hol vagy tényleg? Na akkor most gyere egy kés tőles. Counter terrorist mi? Round 17. Az itt már valaki velem van. Én nem.
9. Olyan rég nem csúsztam. Hallod én is. Mindig a minden. Hallod a trap már? Ja. Jó. Itt nem tudom, hogy hol. Ez meg mindjárt kapcsolok egy villant, esküszöm. Ott voltál, nem? Hagvna. De nem kapod, ez mi? De kapom. Kapod. Már vázd meg töltem kő, 9. Mégis csak kaptad, jó van. Meg egy HP maradt. Round 18. Hallod, félek, várjál, kapcsolok egy villanyt. Így várjál, webkamerámon van olyan, hogy világítás, várjál, hol van. Ezt a parasztot öcsém a webkamerájával világít. Abszolút. Hol jössz te 9? Alagútba? Rapper! Ez mi a fasz? Mit volt a 9? Ja, M4-et. Round 19. Nekem Pick up your golyilom van. weapons and fight. Úristen, mi ez a lag? Kérem szépen. Van velem valaki, ja nem? Nincs ott senki, mit hazudol megint? Jó fasz, villog a kezem. De most így a digül az így brrrr, így megy ilyen, Okés. így állandóan újra tölt. Én Olyan. autósot. Jaj, nekem is. Csak nekem gyorsabban. Én autósotival megyek. De bazd meg, Lacika, légy szíves, nekem feljél már. Hí, vagyik a 9 vagyok. 9-kedek. Ahogy még mindig vesz már. Még mindig vesz. Oké. De megint ezt csinálja a digülöm, ez mi a rákom már? Buzul a digülöm. Jó, az most már nem kempel, most már 9-kedik. Ki nem kempel? Én eddig se kempeltem, te hülye. Én mondom, na, 9. Úristen, Láttál? nem. Tudom én. Trap. Hallom, Galilra jössz. Ott vagy, látlak, Pekenc. Jó, nem VP-s kurva. Hát. Igen. Round 20. Pick up your weapons and fight. Restart után én leszek, te, oké? Jó. De az a baj, hogy téknek nincs semmi jó fegyverük. Á! Rámegyek, még ilyesmi, ez cső. Én a famaszt azt nagyon szeretem. Anyás, megint VP-vel van ez a 9 kurva. Széttunkoltanak. 66 HP-n van még, úgyhogy elkúrtad eléggé. Igen. Akkor eléggé belfasz vagyok. Bazd meg! Ez Kevinnek küldöm. Testvérem. Van valami? Miért nem tudod? Ja, mapát hasonló. Play. Akkor most első map 9T. Ha? Igen. Si. Team Shots, 2.d, Frankadvar. Mi az? Round 1. Bazd meg, mindig ki vagytok ketten.
Hány éves vagy? Ezt mindjárt. 9. Jó, mondjuk 14. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Tetszett? 2, Lehetett. Eléggé. round 2, round 1. De baszom az anyás. Kéz a Na mi van, franc. Saci? Csak hozzám mersz. Sokkolek. Eléggé. Ez a Frank Tivadar, ez 9. Tivadar, nézd a légy szín, menjek bérre addig. Amíg itt van. Jó fasz! Mondtam, hogy nézzed az art. De hát, Pick up your weapons and fight. Most 9-kedek megint. 9 whatsappok. szereted a VP-t, Laci? Oké. Mi? Én most nem 4-en megyek, most nem VP-zek most. Hát én igen. Jó. Bazd meg! Hova mész? Round 3, Nem megyek sehova. Mi hallod, mi bajod van? Miért mondtad, hogy cső? Nem mondtam semmit. Hallod, ne fogjál rám semmit. De azt mondtad, hogy cső. Igen, Cső neked is. biztos. Ok. Akkor magamból beszélek megint. Bogyika! Valaki gajlézik megint. Jó, nem hallottam semmit. Aha! Kimes Bazd kurva. meg! Istenem, Frank Tivadar. Ez egy 9 éves. Jó, nem volt történjem. Ja, akkor bocs. round 4, Szólhatál volna, adtam volna egy digült vagy valamit. Ok. Nincs rás. Az szép volt. Kösz. Az gecis bugyi. De megint elfelejtettem töltényt venni. Adjak valamit. No be kell. Most még van 20. 10 töltényből megöltem azt a balfaszt. 9. Itt na T-spawn. Tész van. Igen, várjam, mert Buff meg 9. Jó. Oh, Bonnie. Nem tudom, ebben Minek a konderálna a vok, mert... Mi Norbi jó. Aki nézi Norbit meg, ja, mert az egy 9 éves. Nem kapod a fejest, ez mi? Hát te se, a picsába. Azaz. Kurva élet. Anyápéd marad. 30. Bazdmeg nem vettem töltényt. Azt Van a kurva 30 élet. szárba, meg plusz 30. Bazd meg. Jó, nem ti odaarkálom. round 6, Mi? Mit mondod? Tessék? Nem mondtam. Mindegy. Gyere Tivadar, geci, most fapolok veled. De ti most megint csoporttal sújtod? Az szép volt. C-spavnon vagy mi? Hallom ám a trapot. Hány HP van nekem most? Nekem 100 van, neked tudja rák. Ott vagy a 9. Szervezem 4. 11 HP maradt. Hát nekem meg 0. round 7, Megint ma pártás. Nem, mi a fasz?
Nincs, ja de van. Hú, ma azt hittem nincs fegyverem. Ez a 9. Mi a fasz? Tibi, előttelek. Tibi atyának van ám Tibi hackje, úgyhogy úgy vigyázz. Van Tibi VH is, szóval úgy vigyázz velem. Ez mi a fasz? Az mi a geci volt? Van bocsánat, de az mi a ránk volt, tényleg. Jó, az éppen eres, nem TS. Kezdődjön a fikt! Szép volt. Adeja. Gyere, Tibi! Kap be! 9. Mit lősz? Most én olyan bal. Jó, falom a Tibi hacket, jó? Ha légy szíves. Tibi hack, ez jó név. Van Tibi Tibi hack. atya offhold a Tibi hacket. Oké. Ha valakinek amúgy kell a nézőink közül Tibi hack, akkor szóljon nekem. Jó kis hack. Láttam pedig a gyereket fejbe akartam. Boss will be with you. Az mi a geci volt. Bazd meg, lesett a másik felesem. Komoly életben. Ó, basszus. Hol vagy 9? Buzi vagy Laca? 9. Én kikérem magamnak, én Tibi atya vagyok. Faszt vagy Tibi atya? Mondom, én Tibi atya vagyok. Te Faszt 9 vagy. éves. Te Laca atya vagy maximum. Laca atya, nem, én Tibi atya vagyok. Mind 9-kedek. Hol? Tös pavnon. Bazd meg. Én meg itt kempelek on. Szép volt. Sector clear! Oh, jutás meg találom. Ott. Szól vagy. Ugye nem VP-zel? Maga ezt tuti. Tudtam, szép volt. Grat. Round 11. Pick up your weapons and fight. 1-es tot, az jó is. Elég se, csak szerverünk van. Mi van? Nem, Tibi-nak mindig van szervere. De Nem is tudod, hogy... de most megint magadba beszélsz? Nem, hát így kérdezte ez a 9, hogy adminok vagyunk-e. Mondtam, nem, csak szerverünk van. Úgyhogy ha magamba beszélek, vagy valami 9, akkor... vagy valami 9-et mondok, akkor ennek a faszfejnek mondom. Jó? Nekem jó. GB player. De bazd meg, mi ez a lag már? Nem hiszem el. Mindjárt kibaszom ezt a kurva csét. Nagy rajti szar 9-eknek való fasz. Tudom én nem, hogy hol vagy. Megint téspavnom. Hát igen, csak nem akartalak lelőni. Nem az a Frank, de még mindig nem. Basz. Olyan elmenne. Hallom már, hogy Vailla vagy te 9. Mondtam én. Most miért ez ló a legpontosabban? Hát tényleg amúgy. A káz meg fejre húz. Meg a famas is. Velem van Gabi player. Na jó van, ez így jó. GB player, te hülye gyerek. Én akkor is Gabinak hívom. Jó, akkor Gabi player. Elhívtam Gabinak. Gyerfasz! Hány HP-d maradt? 45. Round 12. Pick up your weapons and fight. Na ez így jó, 2-2. Most már szétalázunk titeket. Aztán meg is szarverem van. De molesztál ez a Frank Tivadar. Hátulról molesztál ez a 9. Mit molesztálsz? Pusztulkodjál haza. Pusztulkodjál haza.
baszom anyádat, te Frank Tivadar, te geci, pusztukodjál haza, te 9 éves. Ott vagytok Na, igaz. Még. Mind a ketten itt vagyunk T-spavnon. Bazd meg! De, Isten, mondd már meg a Gabi playernek, hogy ki a bombát. Ez van. De én se rakom, mondd már meg neki, légy szíves, ez egy szar. Az meg 2-1 ellen, az fasza lesz. Hát 4 HP-n van, bazd meg. Itt vagyok, bazd meg, ingyen pléd, a 4 HP van. Hány HP van? Force will be with you. Always. Nem lehet azt a 9-et kiírni kés párbajra, nem. Mi az, hogy Round két 13. Tudod, Te én megint 9-2-em és most benyomtam a Tibi atyát, úgyhogy most mi nyerjük meg. Tibi atya hack. Milyen mondom ennek a frankadnak, hogy kellene neki a Tibi atya hack. A Tibi hack. Igen, ez a Tibi hack, ez jó. Tibi hack. Kilenc. Tibor, cs. Alig. 9 éves. Bazd meg, Frank Tivadar. Azt a kurva nem látlak. Tudja, hogy hide-ba jössz. 100%. Hát, figyelj. Akinek megvan a Tibi atya hack. Ott van 8 HP-ben. Belépett. Hányan van? Jó van azért. Velünk van a Gabi player, váltak meg a SM Loser Babali. Meg a Stifler Hiperkotka.hu. Ezt ki lett. Ja, megnyerjük ezt is. Hallott a 9, megnyertem. Will be with you. Hát Always. azt nyertem. Round 14. Szoktam csak. Gyere te 9, megbaszlak hátulról. De, gyere. Töltényem. Dara, én most olyan 9-kedek. Nincsen itt. Ó, Mi van? Hallod, kell neked a Tibi atya hack? nekem kell. Bazd meg. De 9 éves hack. Hiper. Round 15. Ja. Hát most már mi is csoportosulunk. Hát megint úgy olvastam, hogy ne kezdődjön. Ma hol vagytok ti 9? Bazd meg. Bazd meg. Hallod? Round 16. Azért én is lődöztem rátok eléggé. Köve halál téged. De bazegettem már! Round 17. Na most furra töltött famassa jó.
Nekem nincs fegyverem. Baszom Hogy? ezeket. Anyád. Nincs rá pénzed? Ha? Ja, átjövök. Round 18. Na most már Várj pici... ide, bomba kell, vagy milyen gránát kell. Ne adj izéljám már molottáját. Most figyelj. Van, még eldobtam, ez mi az? Hol jönnek ezek? Onnan nem jönnek. Aha, a fasz, innen jönnek el. Hátba. Ja. Akkor most figyelj. Round 19. Gyorsan nyomok egy izét, vakítót, oké? Mehetsz. Ja, ez nem is te vagy. Saci. Én megint aglánckedek. És úgy meg fognak ölni. Jaj, úristen. Jaj, itt vannak. Hol? Léci, segíts, Léci, aki. Hol vagy? On. Hosszún? On. De hosszún? Igen, Léci, gyorsan. Épp menekülök izén, magánon. Magánon? Ó, Igen. Bakker. kurva élet. Az a buzi magot kell. Always. Nekem ebből itt szopás lesz. Alul, figyelj, alul. Szép. Az igen, egymásra dugnak. Round 20. Ott vagy, Laca? Én on vagyok, itt Ez ugrálok. vagy, ja, itt vagy, Tibi. Csak 9. Gyere, maradjunk együtt, és akkor itt 9. Jó. Én figyelem magánt. Megtettem meg hosszút. De nehogy leszedjenek. Hosszú jön. Az mi? Téged falon, vagy mi az dobozba? Az... Fulai mosok szerverek. Ja. Round 21. Na figyelj, most bedobok egy gránátot, úgyhogy nem fogják észrevenni. Esküszöm. Ott vannak. Headshot. Ennyi vagy. Tibi atya hack. Tonám. Bazzeg. Mondom, volt a Tibi atya hack. Pick up your weapons and fight. Pont offoltam a Tibi atya hacket. Ott volt ez a tibiaimon. Jaj. Pont akkor jött egy 9 éves. Mi a fasz? Szép volt. Tibi atya hack. Ha? Hát ez teljesen ai mosok szerverek. Ja. Round 23. Az most már alig van pénzem, nem tudok már semmit se venni. Nem lehet játszani. És ráadásul én meg most noob vagyok, mert tegnap majdnem egész nap Minecraftoztam, mert építettem a KLMC-t. Mi a? Itt vagy, Laca? Na, mi van? Jó. Elment a neted, aztán én megijedtem és lelőttek. De úgy nem elbajfaszkodtam. Anyádat. Na. Buzi. Na. Jaj!
Nem, tudok meg... Ja, de csak 30 töltény. Ez így Hol nem vagy jó. Tibi atya? Én itt doboz mellett on. Egy! De amíg ki se jön, azt már engem lő. Hát ez mi már? Te vagy az 9. Jaj. Az meg. Fúlolj, menjünk innen, légy szíves, ez fúj. Jó, akkor most leállítsuk a felvételt, aztán megy.